már tudunk Görgei Artúrról, azaz, hogy 1818. január 30-án született Toporcon, ami a mai Szlovákia területén található. Az 1848-49-es szabadságharc idejében fővezér, hadügyminiszter, valamint polgári végzettségét tekintetően vegyész volt. Amit még tudni illik, hogy 3 napig diktátor is volt. Görgei Artúr 14 évesen hadaklott az osztrák császári királyságban, majd ezt követően bécsi testőrségben szolgált, ezt követően a 12. huszárezredben katonáskodik. 1845-ben kilépett a hadseregből, majd Prágába ment, ahol az egyetemen kémiai tanulmányokat folytatott. A Kaukasz-dió illóolajait és sírsavait vizsgálta és felfedezte a laurírsavat. Kísérletezése után jelentkezett az egyetem kémia tanszékének vezetésére, de elutasították. Itt állunk jelenleg Máté Szalkán, a Kossuth utcán. Apropó Kossuth. Kossuth vagy Görgei? Ki volt az áruló? Ez a kérdés. Válasszatok! A temesvári vereség után Kossuth lemondott, majd Görgei a teljhatalom birtokában a haditanács döntése alapján augusztus 13-án Világosnál letette a fegyvert az orosz csapatok előtt. A többszörös túlerővel szemben nem szerette volna feláldozni a jóval kisebb magyar hadsereget. A cári csapatok kiképzett, kipihent erőt képviseltek, míg a magyar sereg az előző hadjáratok miatt megfáradtan érkezett a Világoshoz közeli mezőre. Felesleges harc értelmetlen vérontás lett volna. Görgei felismerte, hogy ezzel a fegyverletétellel jelezheti az osztrákoknak, hogy nem előttük rakta le a fegyvert, nem adta meg nekik magukat, csak a cári csapatoknak. Ezek után 1849. szeptember 11-én Kossuth megírta a híres Vidin levelét, amelyben alaptalanul árulónak titulálta Görgeit a világosi események miatt. Kossuth a magyar trón öröklését más királyi családoknak vélte felajánlani. Görgei számvezetésben Klagenfurtban élt a kiegyezésig. Az a szeretetük és tetteik miatt árulónak egyiküket sem lehetne